Tegyük a szívünkre a kezünket, mindannyian szerettük a Kalandra fel vicces, színes, cukorkás világát, igaz? De ha a színpad mögé nézzünk, tudjuk, hogy ez a rajzfilm valójában a TV történelem egyik legösszetettebb, legfélelmetesebb és legmélyebb kozmikus horrorja. És a multiverzum legtetején nem a jégkirály, nem is a démon áll, hanem valami sokkal felfoghatatlanabb. Képzelj el egy gigantikus, vörös, kockafejű lényt, aminek piramis alakú kalapja, 4 sárga szeme, zöld pupillái és egy undorító lila elágazó nyelve van. Egy lényt, ami nem egyszerűen elpusztít dolgokat, hanem kiradírozza őket a létezésből. Igen, ő Golb. De vajon ki ő valójában? Egy sima végső gonosz, vagy valami sokkal durvább kozmikus törvény megtestesítője, akit a fanok évek óta totál félreértenek? A mai videóban fejest ugrunk a Kalandra fel legmélyebb sztoriába, és megmutatom, miért Golb a Kalandra fel legfélelmetesebb karaktere. De mielőtt belevágnánk, kérlek nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a Combor csatornára, ahol hasonló Kalandra feles tartalmakat láthatsz. Első. A létezés radírja, Golb felfoghatatlan ereje és a Marguls tragédia. Ahhoz, hogy megértsük Golb veszélyességét, először a képességeit kell górcső alá vennünk. A legtöbb gonosztevőnek van valamilyen gyenge pontja, egy mágikus kard, egy varázsige, vagy egy szuperhős, aki végül lenyomja. Golb esetében ilyen nincs. Ő nem a fizikai világ szabályai szerint játszik. Golb képes dimenziókat átszakítani, portálokat nyitni a puszta akaratával, és ha ráfúj valakire a lélegzetével, azonnal szörnyeteggé torzítja, vagy más élőlényekkel olvasztja egybe. De a legdurvább fegyvere a gyomra. Ha Golb megeszik valamit, az a lény nem meghal, hanem konkrétan megsemmisül, mintha soha nem is létezett volna a multiverzumban. És tudjátok, mi a legijesztőbb? Még Prismo, a multiverzum leghatalmasabb kívánság teljesítője sem képes visszahozni azt, amit Golb egyszer elnyelt. Amikor Marguls áldozatául esett Golbnak, Yoshi elment Prismohoz, hogy visszakívánja a lányt, és tudjátok, mi történt? Még Prismo mágiája is csődöt mondott. Semmilyen kívánság, semmilyen időutazás nem tudja felülírni Golb törlését. Golb a tiszta káosz és entrópia ősi szörnyetege, bármilyen támadást, fizikai csapást vagy mágikus energiát kap, meg sem kottyan neki. Úgy nyeli le a csapásokat, mint a szivacs a vizet. De várjunk csak, ha ez a lény ennyire legyőzhetetlen, hogyan bukkan fel teljesen észrevétlenül a sorozat korai részeiben? A válasz a Kalandra fel egyik legrejtélyesebb epizódjában lapul, amit a rajongók 99%-a teljesen félreértett. Ne kattints el, mert a következő pontból megtudod, milyen hátborzongató módon bukkant fel Golb először a sorozatban, és mi köze van ehhez Finn egy rejtélyes álmának, ami lehet, hogy nem is álom volt. Maradj velem, mert ez mindent megváltoztat. Második pont, a párna világ rejtélye és a démon sötét titka. Golb nem a sorozat végén robbant be a semmiből. A készítők zsenialitását dicséri, hogy már a korai évadokban elhelyeztek olyan apró utalásokat, amik mellett a többség simán elsétált. Emlékeztek a híres Pahoy című epizódra? Arra a részre, ahol Finn belép egy párnavárba, és átkerül egy komplett párna dimenzióba, ahol leéli az egész életét, megházasodik, megöregszik, majd amikor meghal, visszatér a valóságba. Nos, amikor az idős Finn lehunja a szemét a párnavilágban, a lelke elindul vissza a saját dimenziójába, és útközben kivel fut össze a kozmikus vákuumban? Pontosan Golbbal. Finn szó szerint lepattan Golb hatalmas lila nyelvéről, mielőtt felébredne a saját ágyában. De nem ez volt az egyetlen nyom. Amikor a sorozat későbbi részeiben a démon, a rajzfilm addigi legfélelmetesebb főgonosza, megszólal a Whispered című epizódból, a következőt mondja magáról, és én vagyok Golb utolsó tanítványa. Álljunk meg egy pillanatra. A démon, aki évadokon keresztül rettegésben tartotta Óföldjét, aki egész világokat akart kiírtani, valójában csak egy kisiskolás tanítvány Golbhoz képest. A teóriagyárosok itt őrültek meg először, mert ha a démon csupán egy követő, akkor Golb nem egy gonosztevő, ő maga a megtestesült apokalipszis. De ha Golb ennyire felfoghatatlanul erős, hogyan tudták a hőseink megállítani őt a mindent eldöntő sorozatzáró epizódban? Ott, ahol a mágia csődöt mondott, egy egészen más, váratlan fegyver lépett színpadra. A következő pontban leleplezem a sorozatzáró epizód legnagyobb drámáját, hogyan lett egy ártatlan kis gyerekdal a multiverzum utolsó védőbástyája, és milyen szörnyű áldozatot kellett hoznia Bettynek a világ megmentéséért. Ne menj sehova, ne kattints el, ha tetszik a videó, akkor kérlek, iratkozz fel, lájkolj, vágjunk is bele. Harmadik, a végjáték, a zene ereje és Betty tragikus áldozata. Elérkeztünk a legendás fináléhoz, a Come Along With Me-hez, vagy a Gyere nézd oly széphez. Betty, aki a kétségbeesés és a Simon iránti megszállott szeretet hajtott, óriási, mágikus energiákat felhasználva megidézi Golbot Óföldjére. A terve az volt, hogy a lény erejével törölje el azt, ami Simont a jég királyát tette, de az idézés félresiklik, és Golb megjelenése elhozza
a totális káoszt. Ó seregei, köztük buborék hercegnő és cukorfia kénytelenek félretenni a háborút, mert a létezés forgott kockán, és itt jön a sorozat legzseniálisabb húzása, amikor a kardok, a mágia és a gigarobotok mind csődöt mondanak, Zizgő, a pici videójáték konzol kilép a csatamezőre és énekelni kezd. Igen, jól hallottad? Zene. De miért pont a zene a gyenge pontja egy kozmikus szörnyetegnek? A Kalandrafel története szerint Golb maga a tiszta diszharmónia és káosz. A zene pedig nem más, mint megbízható matematikai frekvencia, rezonancia és a harmónia. Zizgő dala összehangolta a jelenlévők energiáit, és ez a kollektív harmónia rést ütött Golb sérthetetlen pajzsám. Ez a rés elég volt ahhoz, hogy Finn és Simon kiszabaduljanak Golb gyomrából, de a lény maga még mindig ott tombolt. Betty bent maradt Golb belsejében, a kívánság koronával, és mivel Golb gyomrában a korona visszaállt az eredeti tiszta állapotába, Betty végre kívánhatott egyet, de ahelyett, hogy megpróbálta volna elpusztítani a lényt, ami lehetetlen volt, Betty valami sokkal tragikusabbat kívánt. Azt kívánom, hogy képes legyek megvédeni Simont. És a korona teljesítette a kívánságot, Betty egybeolvadt Golbbal, és átvíve az irányítást a teste felett. Így született meg Golb Betty, vagy Betty Golb, aki elhagyta a földet, megmentve Simont és az egész világot. Ez egy gyönyörű és szomorú lezárás volt, de mi van, ha elmondom, hogy a rajongók felfedeztek egy sokkal sötétebb agyeldobós teóriát? Mi van, ha Golb egyáltalán nem gonoszból jött óra, hanem azért, mert valaki megszegte a multiverzum legfőbb törvényét? Tarts velem az utolsó mindent eldöntő pontban, ahol bemutatom a legdurvább teóriát. Mi van, ha a Golb valójában nem a gonosz, hanem a multiverzum legkeményebb rendőre? Ez a teória mindent megváltoztat. Negyedik, a legsötétebb teória. Golb nem gonosz, hanem a kozmosz rendőre. Itt az ideje, hogy feltegyük a kérdést, ami az utóbbi években lázban tartja a Kalandrafel közösséget. Mi van, ha Golb valójában nem egy pusztító szörnyeteg, hanem a multiverzum önvédelmi mechanizmusa? Gondoljunk csak bele, a multiverzumban mindennek megvan a maga egyensúlya. Ott van Prismo, aki a kívánságokat teljesíti, ott van a Citadella, ami a kozmikus bűnözőket őrzi, és ott van az időszoba. De mi történik akkor, ha valaki akkora kozmikus hibát vagy anomáliát vét, ami az egész valóság szövetét fenyegeti? Ott lép be Golb. Nézzük meg a bizonyítékokat. Első, a párnavilág esete. Amikor Finn átkerült a párnavilágba, két dimenzióban létezett egyszerre. Ez egy hatalmas időhurok és paradoxon volt. Amikor Finn meghalt abban a világban, Golb megjelent a dimenziók között, mintha csak ki akarta volna javítani ezt az anomáliát és törölni a paradoxont. Második, Margles és Mars. Mars és Margles felmentek az Olympus hegyére, egy olyan helyre, ami a halandók számára szigorúan tilos volt. Mágikus határt sértettek meg, és Golb azonnal megjelent, hogy törölje a szabályszegést. Harmadik, Betty idézése. A fináléban Betty Maja és Kingman erejét csapolja le, olyan tiltott mágikus energiákat mozgatva meg, amik felborították a világ egyensúlyát. Golb nem ok nélkül jelent meg Óban. Betty tiltott mágiája vonzotta őt oda, mint egy kozmikus immunválasz. Golb nem gyűlöletből pusztít, ő olyan, mint a tűz, vagy az entrópia, egy természet feletti erő, ami eltünteti a fekélyeket és a paradoxonokat a multiverzumból, hogy fenntartsa a végső egyensúlyt. Ő a Kalandrafel világának legkeményebb takarítója, és amikor Betty egybeolvadt vele, valójában elfoglalta a helyét ebben a kozmikus gépezetben, hogy vigyázzon a világra és Simonra.